Hát azt tudom, hogy mi egy nagyon lázongó nemzet vagyunk, szóval, hogy rengetegszer voltunk elnyomás alatt, és mindig megpróbáltunk belőle kitörni. Szóval nagyon nem tűrtük el azt, hogy minket itt elnyomjanak, és ennek nagyon meg is láttuk az kárát, szóval leválasztottak egy csomó országrészt, emberek haltak, meg családok szakadtak szét, és mivel hogy a családom a határvonal mentén lakott, és így amikor a németek megszállták Magyarországot, akkor a családom házát is megszállták a katonák, és akkor oda beköltöztek, és amikor az oroszok jöttek, akkor az oroszok költöztek be abba a házba, és... A nagypapám mesélt sokat arról, hogy a dédapámat fejbe lőtték egy ilyen bunkerben úgy, hogy ő az ölében ült, és cigarettára akar gyújtani, és addig kivette az öléből, és ahogy a gyufa tüze megvillant, az kivilágított az ablakon, és valamelyik katona rögtön odalőtt, és fejbe találta az óvóhelyen a dédpapámat. Volt, aki hadifogságból jött vissza, és pont húsvétkor, és van erről egy ilyen történet, hogy nagypapám édesanyja rászólt, amikor előkapta a húst valahonnan és elkezdett tenni, de hogy böjt van, és akkor ránézett, hogy édesanyám, én tudom mi a böjt, és ez nem az. Neked van olyan emlékmű vagy szobor, ami különösen fontossá vált, vagy sokat jelent, amit van Budapesten? Hát mi az Apor Vilmos térhez elég közel lakunk, és ott van egy Apor Vilmos emlékmű. Van a Mansfeld Péter nevű esőembernek is nevezett szobor, itt a bástya alatt. Megkérdeztem anyukámat, hogy ki is volt ez az Apor Vilmos, és akkor mondta, hogy ő megvédte az asszonyokat az orosz megszállás idején a katonák csúnyaságaitól. Valamiért ezt a hanyatlást szimbolizálja a szememben, hogy valahol mégis hanyatlik ez az ország. Maga, hogy szerintem elképzelem azt a helyzetet, ahogy Apor Vilmos ugye mártír halált halt ezekért a nőkért, és a szobor is úgy néz ki, hogy 3 asszony Google mögötte, hogy így kinyújtja a kezét. És ez nekem egy ilyen megindító kép, ami ilyen erőt és bátorságot közvetít. Van még egy kedvencem, az a Vajdahunyad várnál az Anonymous. Ahányszor elmegyek arra, mindig arra várok, hogy lesz egy arc abban a csukjában. Számomra ezt a titokzatosságot, vagy egy ilyen semmit fejez ki, hogy végül is... Ott ül egy ilyen teljesen méltóságteljes figura, és a csukja az rejt valamit, amit nem tudunk megfejteni. Azt kérem tőletek, hogy hát ilyen kicsit ilyen absztrakciós játék szintjén próbáltok elképzelni, hogy a magyar történelem az egy ember. Nem tudom, mit gondoltak arról, hogyha valamilyen rokkant embert rajzolunk? Tehát nem teljes ember. Én egy paranoiás öreg ember. Nem tudom, mondjuk nekem pont a fél láb miatt Trianon jutott eszembe, tehát hogy azért az lássuk be, a magyar történelemnek nem egy vidám korszaka. Hogy történelemben az nagyon különálló nép volt, mind nyelvileg, mind kultúrában, hogy ugye keletebbről jöttünk. Lehet végül is. Szóval mégiscsak valami hiányzik belőle. a Trianont, tehát igen. akkor vagy mit tudom én, a szem, vagy a szemöldök, az egyikre 56-ot, a másikra 48-at. Most már öreg, meg kevésbé akarna harcolni. Igen, szóval, hogy... Mondjuk én még egy paranoiás öreg embert rajzolnám, mert most még annyira paranoiás sok mindenki, hogy most a magyarságot elnyomják még minden, és... De végül is szokták Magyarországot a kereszténység védőbástyájának hívni, mert ugye mi szenvedtük meg a törököket, igen, meg ilyesmi. Mi állítottuk meg őket. És hogy például nekem ilyen harcos veteránnak tűnik, aki a vállára vette a teher nagy részét, és utána nem kapta meg azt, ami elérte. Én most erre nem tudom, mire Góri jó apó jutott eszembe, hogy mindent megtett, és semmibe vették lényegében. Oké, lehet paranoiás, viszont lehet, hogy nincs meg a fél lába. Attól függetlenül lehetne erős, tehát mert hogy azért mégiscsak egy ideje itt vagyunk. Igen, még azért jön új generáció, meg fiatalok, és azért úgy van valami felfelé húzó erő. Szerintem a világháborúk nagyon fontosak voltak, és az, ami történt közben, meg hát ez, hogy az országot ennyi részre szakították és levágták.
Ez szerintem két olyan nagyon fontosabb esemény, meg a rendszerváltás. Ha valakinek azt mondjuk, hogy 48, akkor nem valószínű, hogy úgy fog elszomorodni, mint hogyha azt mondom neki, hogy első világháború vége, és az, hogy Kis Trianon palota vagy Trianon egyáltalán, mert azt egyáltalán nem érik meg sikernek, vagy ez óriási veszteség volt. Egyszer egy megemlékezésen a történelem tanárunk csinált egy nagyon jó ábrát szerintem, föl volt téve egy nagy Magyarország térkép, és akkor így szétvágta ollóval, és letépte azt a papírrészt, amit elvettek tőlünk, és az így nagyon megütött engem, hogy mint hogyha én lennék a magyar nemzet, eléggé kinyírtak, mert elvettek tőlem majdnem mindent. És csinált ezután még egy vágást, hogyha a mostani részről levennék a 2/3, mennyi maradna. És hát Budapest és környéke. Szóval hihetetlen nagy változás. Szerinted a rendszerváltásnak mi a jelentősége? Nem tudom. Erre nem tudok válaszolni. A történelem tanárom mesélte, hogy az ő családjukban volt egy olyan, hogy bejöttek a katonák így átkutatni a házukat, és volt egy frissen megvetett ágy, és az ágy mögött volt egy magas szekrény talán, és a katona a sáros bakancsával föllépett oda az ágynak a fehér párnájáról, hogy megnézze azt a szekrényt, és ahogy ellépett, ugye még sokáig látszódott a bakancsának a lábnyoma, a sáros lábnyoma a fehér párnán, és ez egy ilyen eléggé erős kép, igen.